Születésnapi bulinak átszázták, közben kutyaviaddal tartottak Budapesten. A helyszínen sérült, vérző, teljesen legyengült kutyákat találtak a rendőrök és készpénzt, ami valószínűleg a fogadásból származott. A rajtaütéskor a résztvevők menekülni kezdtek, volt, aki sikerrel, 14 embert azonban előállítottak. Jól láthatóan mély harapott sebek és szakított sebek vannak az állaton. Az állat lesoványodott, le van fogyva, régebbi sérülések is láthatók rajta, elég rossz állapotban. Ő a betegebb, a másik kutya jobban van. Külön választották őket, nem lehetnek egy kennelben, mert akkor egymásnak ugranának. Erre tanították őket. Emberrel szemben teljesen normálisan viselkednek ezek az állatok, kedvesek, kezelhetők. Ezt a felvételt a rendőrök készítették a rajtaütés éjszakáján. Fecskendőket, bennük adrenalint és tesztoszteron találtak. De voltak ott bivajerős láncok és egy edzőgép is. Ezeket mind lefoglalták. A kutyát ugye ide beleállítják, a nyakorövénél fogva rögzítjük ehhez a lánchoz, és a kutya, ahogy szalad, maga alatt mozgatja a talajt. Így működik a harci kutyák futópadja. Ezzel edzették őket, hogy minél erősebbek legyenek. A viaddalt születésnapi rendezvénynek álcázták. Bográcsoztak és hangosan üvöltették a zenét, hogy elnyomja a kutyák hangját. A gulyást azonban otthagyták, mert menekülniük kellett a rendőrök elől. 100 emberből 14-et tudtak előállítani, 8 magyart és 6 románt. A beugró az 10 000 forint volt, vagy ennek megfelelő euró. A fogadások tétjéről egyelően nem rendelkezünk információval, az viszont beszédes, hogy a előállított 14 személynél összesen 3 millió forint készpénzt lehetünk fel, amit le is foglaltunk. A telken találtak egy kiskutyát is a rendőrök, ő sértetlen volt. Most ideiglenesen befogadta valaki, addig, amíg el nem dől, hogy mi lesz a sorsa. A telek magyar származású bérlőjét még keresi a rendőrség, ellene országos körözést adtak ki. Kovács Dorián, RTL Híradó, Budapest. A rajtaütés éjszakáján készült rendőrségi felvételt teljes egészében megnézhetik az rtlklub.hu/hírek oldalon.